Üdvözöljük a Lorco Média Kft. Világában! Cégünk több éves tapasztalattal, kiterjedt partnerkörrel rendelkezik az elektronikus audio és vizuál média szolgáltatás területén. Vegye fel velünk a kapcsolatot elérhetőségeinken, hogy személyre szabott ajánlatot adhassunk az önigényeinek megfelelően. Cégünk profilja röviden: kül- és beltéri rendezvények hangosítása, hangfelvétel, zenei és szöveges stúdiómunkák, szinkronizálás. Élő zeneszolgáltatás, DJ szolgáltatás, gépi zene biztosítása professzionális felszereléssel. Rendezvények, események megörökítése, portfóliókészítés, egyedi, akár virtuális térben történő fotózás, CGI, animáció. Videoklippek, reklámfilmek, bemutatófilmek, események rögzítése több kamerával, archiválás, VHS konvertálás, digitális adattá. Weboldalak egyedi látványtervezése, oldalelemek teljes körű tervezése, legyártása, Flash és HTML típusú egyaránt. Látogasson el a www.davidlorco.com weboldalra, illetve írjon e-mailt az info@davidlorco.com e-mail címre, vagy keressen minket telefonon a 0670 236 43 70-es telefonszámon.